Ezt a videót a Tutti Juice támogatta. Próbáld ki az új titkos ízt és élvezd a Tutti Fruttit három másik egzotikus gyümölcs íze mellett, és hogy mik ezek? Na ezt kell kitalálni, és ha sikerül, sok nyeremény várhat rád, köztük akár egy autó is. További részletekért link a leírásban, a Tutti Juice-t pedig keresd a boltok polcain. Sziasztok, én Dévi, és itt nem más, mint a Warnet Life, és pergetjük tovább az internet kávézós bizniszt. Mindenki éppen furra a gépeknél, már csinálja, amit szeretne. És hát most is itt az ideje tovább fejlődgetni. Én nagyon ezekbe a fast PC-s setupokba látom egyenlőre a megoldást, majd esetleg be lehet vállalni valami drágábbat is, ugye a Beast PC setupot, jaj ne, ha gyerekül a fast PC-hez, én elküldem a bánatba, hát nem hiszem el. Legalább nyakon lehet verni a tanárt, és akkor fizet, de nem. Szóval ja, esetleg ilyet be lehet majd vállalni, de hát azért ez eléggé brutálisan drága. Először más lehetőségekkel is körbe kéne így nézni. Elméletileg van olyan dolog a városban, amit még nem vettem észre. Szóval egy kicsikét körbenézek. Miért lehet megütni a rendőrt? A rendőrség előtt? What? Börtönbe kerültem? Oh! Fizes nekem 1 milliót, és segítek neked kijutni. Mögötted van egy lyuk a falon. Nehogy már ez 1 millió legyen, hogy segíts nekem átbászni. Csá! Börtönverekedésé még nem lehet még jobban lecsukatni, nem már most komolyan. Aj, de nincs ideben valami extra, tehát hogy ó, egy WC. Végül is akkor megérte. Azt hiszem. Közben besötétedett. Srácok, ott van Baxoman! Micsoda? Ő egy ex-bűnöző, egy börtönszökevény! És Baxobizisszel akartad újra kezelni az életedet? Ez kegyetlen. De azért ott is van lyuk a falon, szóval... Nem egy Azkaban, azt kell én mondjam. Figyelj, én nem nagyon látok itt semmit, pedig azért valami biziszekbe itt beleugrottam volna. 1 millió év, szökjünk meg, és ha nincs 1 millióm, akkor itt döglök meg. Ó, értem már ezt a lyukat, értem. Oké. Nem ütlek meg többször, bocsánat. Igen, neki a szellemeket kell megverni. Á, és itt van Majek, te! Te lesz az utolsó, akinek 30 milliót fogok fizetni, jó van Majek? Benned nem bízok. És a WC-vel mit lehet csinálni? Ez egy szék, tehát hogyha ide lerakom, az beveszi a játék, mint szék. Beveszi! Jó, figyelj, lehet, hogy egyébként ez az Epic deal és valami 10 millióval növeli meg az árát a setupnak. Akkor átrakom ide, hogy lássuk. Hát annyira nem tűnik, hogy sokkal drágább lenne ez a setup, de figyelj! Biztos kényelmes lehet, ráadásul, ha esetleg rád jönne az inger, már... Mindegy is. Én azt mondom, hogy vágjunk bele a kosaros karrierbe, 5 pontot kell elérnünk, hogy visszakapjunk a lehető legtöbb pénzt. 300 ezret fizettem throw G-vel. Jaj! Ez eddig nulla. Aha, tehát mindig máshonnan kell bedobni. Ezt végülis, hogyha megtanulom, hogy hova kell nézni, akkor amúgy ez megy, mint a karikacsapás. Uha. Hát de nem már! Hoppá! Nagyon szép! Egy megvolt. Hát még egyre van esélyünk. Atya úristen! Ez biztos, hogy szabályos így? Na jó, van már. Ez büdös életben nem fog sikerülni. Egy small plant. Ennyit tudsz. Ja, hát ennyit. Félre, van egy virágunk, az is valami. Megpróbálom még egyszer. Viszont igen, mindig ugyan onnan kell dobni. Ne, még egyszer, hagyd dobja! 5-ből 0, gyönyörű, jó, egyszer még kitaduljuk, hogy hova kell nézni ahhoz, hogy bemenjen, és akkor vagy behúzzuk a legnagyobb vineket, ez nem ma lesz. Ha beledobok egy virágot a kútba, akkor nem kívánhatok? Hát nem. Micsoda dekoráció, apukám. Most már sokkal jobb lett a boltunk. De nézzük, mik vannak itt még a gépemen. Van egy special shop. Faltörés 50 ezerért, micsoda, együttéses ember, gondolom, hogy a bombafejeket együttésbe ki tudjam ütni, pedig 3-val, és szultán vendégek 200 millióért, micsoda, hát ez még odébb lesz, de én azt látom, hogy ez egy elég jó dolog lesz az a szultán, ott is jó a szultán bakszó, treasures.com 2.
12, és kulcsba kerül. 14 kulcsom van, egy kulcs 10 kékbe kerül, és milyen rewardok vannak. Wow, egy kis csirke! De király, de most komolyan. Kicsikék kis díszítések. Ájjaj, hát akkor ezzel túl sokra nem megyünk. Decoration shop. Cantor's best employee. What? Tehát ez wall 1, wall 2, wall 3. Aha. Például megveszem ezt az órát 500 000-ért. Ja, hogy ez, aha, tehát ahova rakom, oda rakom, mert azt hittem azért wall 1, 2, 3, mert 3 darab falunk van lényegében. Akkor most már van egy óra, srácok, hogy lássátok, hogy mennyi idő van még hátra, hogy nagyon sok pénzt hagyjatok itt nálam, persze. És akkor még ilyenek lesznek virágok, de hát figyelj, tökre megérte, amúgy tényleg megérte, 300 000-ért csináltunk egy 420 000-es kis virágot, szóval egészen jó, de ajajaj, bomba! De ide ma nem. Bombi szobor. Pontosan arra vágyok. És egyébként gumibot 25 millióért. Ajaj, nehogy itt az is kelljen majd toolbox. Ajaj, és szandál 500 000-ért. Aha, meglátjuk, kellhet még. Ó, az áram, és mindenki elmegy fizetés nélkül. Jó, megjavítottam az áramomat magamtól. Most már csak 19-szer kell, hogy legyen egy elektrobűszerész a háznál, nagyon jó. Ó, van sima treasures.com, ez is ilyen kulcsokkal működik, mondjuk egyébként van kulcsunk, szóval... What? Bolygók? Hát ez fura. Hát figyelj, nem mondom, hogy sokkal kecsegtetőbb, mint a másik ilyen kulcsos cucc, de játszunk egyet, mert ha vannak ingyen kulcsunk, akkor miért ne? Wow, egy kavics. Itt is van, megcsodálhatjuk egy aszteroida, ami szerintem, hát... Tehát, hogy azon kívül, hogy gyönyörű, szép design, dekor, nem. Akkor ez valószínűleg egy eladható dolog. Hát mi másra lenne jó? Na itt ez az aszteroidám ér. Uha, egyelőre nem sokat. Na? What? Semmit? Ja, várjál, ez plafonra rakható. Wow! Gyönyörű! Ja, vagy isjuk még egy párat, hát a kidob valami epikebbet is. Egy rér! Ez már barna? Hoppá! Na végre, epic! Hát, mondjuk nem, mint hogy nem ugyanúgy nézni ki a többi is nagyjából, de a földet azt adnám. De hogy egyébként így ennyi. Jó, akkor itt innen is pörgessünk valamit. Mit ad? Egy katica! És egy csibe! Jaj, jó, hagyjuk. Hoppa! Ezek nagyobbak, mint amire számítottam. Jó ég, mekkora az a Jupiter. És ezt így ide főcsapjuk, mint egy diszkó gömböt. Oké. Why not? Hát figyelj, nem hiszem, hogy ettől sokat többen fognak hozzánk járni, de... Na, végül is van valami. A premium setupokhoz meg coil is jár, meg katica, szóval tök zsír. Van itt egy operator nevű alkalmazás, hogy ez mi, azt nem tudom. Change name app. Oké, upgrade mouse, upgrade keyboard, upgrade chair. Na várjál, ez nem az én setupom, ahol én dolgozok? De, szerintem igen, mert itt alap dolgok vannak, és akkor ezen lehet change name app, ezt mondjuk nem értem. Megjegyzés, hogyha fejleszted a saját PC-det, az gyorsítja a leülés animációját. Wow! Azért megéri, majd később. Lucky.exe. És SP-ért kell játszani, szóval ugyanolyan kaszidó, csak SP-vel. Hát, viszont lehet rajta goldot is nyerni. Aha. Hát, ha lenne SP-m igazából. Lootbox. Ez a 1,5 milliós lootbox. Egészen jó dílekkel, és az 5 milliós pedig tele kérdőjelekkel. Nyissuk már ki egyet. Léci, arany legyen, csak arany legyen. Mindig a középső. Nem már! Kapsz egy bögrét, kisfiú, örüljél. Jó, akkor egy 1,5 milliósat is nézzük meg. Ott lesz középed az arany. Figyelj, most 1,5 millióért szereztük meg azt a széket, ami egyébként, hogyha megvennénk, ez mennyi is? 2,4 millió. Figyelj! Oké. És egyébként eléggé sok az arany cucc, szóval lehet, hogy megérne itt még többet nyitogatni. A gépet kinyitom, az hatalmas nagy deal, mert az ugye 8 millió egyébként. Jó, ezt majd még azért fogom csinálni. Paint membership, green, pink... Ez egy lefestik a boltomat? Hát ennyi, köszönöm. Meg amúgy is ott van a izébe is, a festékboltba is festék, szerintem az úgy...
az úgy működhet. Salary, itt is lesz majd biztonsági őrünk, ha jól látom, meg a villanyszerelőnk, csak még ezt fel kell oldani őket. Mr. Iván, a biztonsági őr. De várjál, SP-t azt nem keresünk elméletileg ezzel a konzollal? Mi rosszul emlékszek? Mert hogy már mióta elkezdtük 10 van. Ja nem, ennek semmi köze az SP-hez, várjál már. Ezzel VP-t keresünk ugyebár, és hát VP az viszont jön szépen lassacskán, de... Hát, lassacskán. Akkor viszont itt se vágom, hogy van az SP dolog. Hát, ezt nem hiszem el. Viszont ő 5 darab old table-re ad nekünk VP-t, ezt lehet, hogy megérné, mert az old table annyira nem drága, és amúgy is van itt rengeteg régi asztalunk, amiket le kellene cserélni újra, szóval így akkor végül is ki tudjuk használni. Pontosan 4 old table-ünk van, szóval még egyet majd veszünk hozzá, és easy. Csak először kell 4 office table, ami 3 millió. Egy májóhet is. Wow, wait, what? Itt pirosat jelez erre a... garázs ajtóra. Légy színe, kerüljék megint börtönbe. Wow. Wow. Hello. Regetek trash és egy gamer szék. Az a legmenőbb szék. És egy... egy Beast PC. Érted, random csak ránéztem. Jaj, füstöl a fejük, ez nem jó. Akkor ez itt középen lesz az epic setup. Meg... Hé. Mennyi ne... Igen, gamer székkel és a Beast PC-vel. OMG! Itt mennyit fognak itt hagyni, mert itt van a gamer mouse is. Hát ez már így köpése van attól, hogy a legfullosabb setup legyen, ami csak lehetséges. Ezt összehozhatnánk igazán. És ez is az első vásárunk a Beast PC-hez. Persze, hogy egy kisgyerek, anyád jó sok költőpénzzel engedett el otthonról. Na mutasd, mennyi lesz az annyi? 5 millió 3 órára? Atyaig! Ennyiért egy biztonsági őrt is kaptál magad mellé, ide se tanár, se árulkodós gyerek nem fogja betenni a lábát. Szóval kéne még ide asztal, billentyűzet és monitor. Ezek így mennyi? Például egy monitorra. Ha kezdünk, az 22 millió. Jön. Nem jön. Elinden, hagyjad játszani. Sobba kell. Ne, és jön a tanár, de nem köpte be senki. Oda ne. Jaj, de. Ott szalad 5 millió, érted? Ott! Nem érdekes. Billentyűzet az 7 millió, az vállalhatóbb, és az asztal az meg 12 millió. Jó, majd is szépen fölfelé építkezünk. Habár nem tudom megéri-e, mert hát figyelj, itt most megveszem billentyűzet 7 ér, ezt az ugyanúgy nagyjából 20 millió, és ez plusz 200, meg 400, a monitor meg plusz 1 millió, szóval... megéri az a monitor. És ha nem kergetik el a vendégeimet, akkor akár még gyorsan össze is jöhet. Te ne futkorászz el itt, mert étposlak. Ha? Újabb vásárló, 4 órára 5,8 millió. Ő felnőtt, neki több pénze van. Ó, ráadásul Andy Lukitó. Ugyebár, egyébként fun fact, ő a játékoknak a fejlesztője, ennek is, meg a Bugs Simulatornek is, mint kiderült. Ja, egyébként nagyon sokan kérdeztétek, hogy honnan szedtem le a játékot, ott van a videó leírásában, most már beleraktam az internet. Onnan tudjátok leszedni ingyenesen, mert ez PC-re így igazából hivatalosan nem jelent meg, de a fejlesztő által elérhető. Szóval, ja, nyomjátok, akár telón is. What the hell? Mi történik? Összeverekedett kettő kisgyerek, és elkezdett mindenki elszaladni a boltból. Miért vagytok? Miért nem költöztök el a városból? Hát, Istenem. Várjál. Voltak ott még trash-ek, amúgy jut eszembe. Azokért nem kapok pár forintot, hogyha elviszem a... oda. Na, egy kis pénz a szemétér. Akkor hozzuk ide a kukához. Hát ez se nagyon veszi be. Ó, de, eltűnt. Oké. Hozzam a többit is. Mi a... basszus, berobbant a bombás is. Mi történt? Lelökte a monitorokat. És megint elment mindenki fizetés nélkül, de a kis csávó az nem zavartatja magát, érted? Felőle atomháború is lehet, ő nem lép ki a izéből. A Marióból éppen nagyon nyomja. Aj, egy meteorit nem akar még becsapódni az épületbe.
Hagyjatok már békén. Mielőtt még a fullos setupot összeraktam volna, megcsináltam a igazából utolsó PC-t, amit szerintem egyenlőre így le fogunk rakni, mert hát itt azért bőven, hát lehet növelni a profiton annélkül, hogy növelnénk a mennyiségen, inkább itt szerintem a mennyiség, mint sem a minőség, vagyis hogy a minőség, mint sem a mennyiség fog működni. Szóval ezeket a gépeket kellene szépen sorjában igazából olyan szintre felhozni, mint majd ez lesz, és szerintem akkor hát úgy fog dőlni a lé, mint az állat, még úgy is, hogy csak 8 setupunk van. Illetve azon kívül ide még oldalra konzolok, azok mindenféleképpen jöhetnek, azt majd még kitaláljuk, de először ide. Vegyünk meg mindent, ami nagyon durva, és jaj, itt kisgyerek van, jaj, nem figyelek eléggé. Viszont akkor ez a rossz kisgyerek, ez nem is azért jön ide, mert igazából beköpi, aki itt van, hanem idegesíti, aki ez odavegy, és akkor ebből jön egy idő után a verekedés, mert ahelyett, hogy fizetne magának, ahelyett oda megy valaki ez is nézi azt. Hát akkor még szép a nyakon keverni, jaj, menj már innen. Akkor valószínűleg ez a tanítási idő valóban, szerintem ilyen 5 után már csak nincs tanítás. Utána már elfogadhatjuk a gyerekeket, de azelőtt para. Viszont a tanár ellen meg nincs nagyon védelem, ez nagyon fura. Kell valami tanárcsali. Ki kell ide rakni egy kupac kijavítatlan dolgozatot, vagy nem tudom, és akkor... Eltéríti, amikor érkezik. Ja, nem tudom. Hello, hát de miért nem veszed meg legalább a monitort? Hát akkor te mire vagy jó, hogy nem veszel meg semmit? Komolyan. Oh, vagy megvette? 75 000 ér. Ó, ja, hogy várni kell egy kicsit, hogy ne tud véletlenül eladni. Értem, mondjuk nehéz lenne, de... Jó, értem a logikát. Akkor lehet, hogy a bolygóimból is megvennének egy párat, mert ennyi marsa nekem aztán a büdös életben nincsen szükségem. Nagy mars, mennyit adsz érte? Cool Alien Tech SP1. Ó, érdekes, szóval az Alien technológia ér SP-t. Azt hiszem a Baxo Simulatorben akkor már vágom, hogy is lesz itten SP-nk. Nem tudom, hogy a Jupiterből többet érne, mert a Mars sem a legrosszabb, az aszteroide a legrosszabb. Pörgetek még egyet-kettőt, meglátjuk. Hát, csupa gáz cucc, na mindegy. Nézzük a simát, a Plutót, ami common. Na, azt meg se veszi. Ja. Hát nem azt mondom, hogy megvan a megoldás az SP gyűjtésre ebbe a játékban, mert hogy konkrétan a kulcsaim elfogytak, és ahhoz, hogy vegyek új kulcsot, ugyanúgy 10 SP-re van szükségem, de legalább nagyjából körbeért a sztori. Ez az ikon, ez nem mindig van itt. És már volt itt, csak akkor nem mentem rá... Bomba. De most valamilyen random megint megjelent, szóval nézzük, hogy ez micsoda. Secret box 3 millió, kamera 40 millió, holy salt 1 millió és WC 13 SP. What? Itt a lehetőség, nem tudom, hogy miért tűnik el, meg hogy tűnik el, de nem biztos, hogy akarok venni WC-t annyira. Nézzük meg, hogy mi ez. Hát valami jó cucc. Itt a doboz, ami kinyitható. Mondta, hogy kinyitható. Jaj, ne. Nem, ez nem igazán kinyitható. Oh. Akkor ez dísz. Lehet, hogy valakinek vagy kell ilyen. Na. És a Szent Só, az... Szent Só. A legfullosabb setup megkapja a Szent Sót. Az kell. Hát ez megérte. Gondolom az a fényképezőgép is legalább ennyire lehet érdekes. What? Mi ez a zene? Mi történt? Nem hívtam netszerelést, és ez nem is netszerelés volt. Ez most mi volt? Hát egy akkor verdestem háromszor, és még csak ki se feküdt. Oké. Ez az volt, ami Baxo Simulatorban pénzemet szokta lopni, de most nem látom, hogy fogyott volna a pénzem, szóval fura. És ott a legfullosabb gaming setup, mindenből a legjobb cucc, madár, Szent Só, amit akarsz, érted? Minden világít, még az asztal is, és hát lássuk, hogy ez így mennyi pénzt fog majd hozni a konyhára. Valaki jöjjön csak? Már helyet is foglaltak, piros RGB, piros ruha, tudja, hogy kell élni. Nézzük, hogy mennyit fizet. 5 milliót 2 órára, érted? Tehát 4 órára jön, akkor esélyünk van 10 milliót behúzni 4 perc alatt. Azért az egész okés. Tehát innentől kezdve fejlesztem majd tovább az összes többi gépet. Hát, hogy erre a szintre-e? Hát amúgy...
Why not? Na, várj, csinálok egy gyors matekot, biztos, ami biztos. Igazából minden négyszer annyiba kerül, és pontosan négyszer annyit is kapsz bónuszba, szóval tökre megéri, pláne, hogyha azt nézzük, hogy utána úgyis felfejleszteném arra, szóval azokat eladnám tök olcsón, és buknék, szóval, ja, ez így, ezt így kell csinálni. Bele kell rakni, mi van? Ment az áram. Tudtam venni 2 darab fullos asztalt még pluszba, szóval most már sehol sincsen ez a kis szerencsétlen, és már csak 2 kell így, hogy odaadjuk a csávónak a küldetéshez, szóval nézzük, hogy mit kapunk érte cserébe, mennyi VP-t igazából, ez a legnagyobb kérdés, mert ez a VP egyenlőre számomra így értelmezhetetlen. Itt a VP-d, mennyi van most? 599 és 300-at kaptunk. Oké. Csak már ugye itt VP kell ahhoz, hogy VP-t tudj keresni, és hogyha most mondjuk ezt megveszem 700 VP-ért, akkor ha valaki oda megy, azért 5 VP-t kapunk, hát ez értékelhetetlenül kevés. Ja, de ahhoz, hogy mondjuk legyen 3000 VP-m, vagy 6000-em, hát ez nem is értem. Pedig ott lenne mondjuk 20 VP per ember, ami úgy nyilván nagyon kevés, de legalább több. Most viszont Fast PC kell neki 3, és akkor megint kapunk érte VP-t. Hát drága mulatság, de figyelj. Why not? Mert hogy valahogy bele kéne törni majd a konzol bizniszbe is, az a helyzet. És hát ahhoz ez kell... Várjál csak, ez azért drágább, mint ahogy én azt elképzeltem. Még az is lehet, hogy ez óránként 20 VP, aminek már azért sokkal több értelme lenne. Hát majd meglátjuk, itt van a harmadik Fast PC, mennyit kapok ezért? 300 VP-t ugyanúgy. De az nagyon drága volt ahhoz képest, nem már. Alien fanből kell neki 4. Szóval így nem is láttam szerintem még. Majd biztos lesz olyanom. Ebbe kell majd gondolkodni, tehát nem ebbe a kezdőbe, hanem mondjuk ezekbe. Ez a 2100 talán összehozható, mondjuk végülis itt is áll az alku, hogy nem muszáj új setupot építeni, hanem jelenleg itt fejleszteni vele. Mi volt az a robbanás? Jaj, ne! 4 gépem van, jaj! Még akkor ez a TV végül is 1700-ért megközelíthető, és legalább a pénzt is azért jobban hozza. Oké, akkor gyűjtünk rá. Azért veszek egy kis festéket, hogy barátságosabbnak nézzen ki. Hát, hogy melyik legyen, azt nem tudom, melyik olyan gémeres színe. Hát, így önmagában nagyon egyik se. És ha pirosat odarakjuk, akkor minden piros lesz, az nem jó. Amikor legyen ez a lila. Hát, ha jó ötlet. Hát, ha. Na, hogy kell ezt használni? Ezt nem pont így gondoltam. A falat akartam, te állat. Végül is nem rossz. Akkor már egy sötét kéket, és ezt most megpróbálom a falra. Hát ezt a falra nem lehet, nem már. Legyél kék! Ez meg mi? Egy kék oszlop. Jézusom. Most ugye csak szivatsz. Csíkonként kell kifesteni 4 milliónként. Ezt nem hiszem, hogy adjál még egyet. Ezt akkor mondjuk oda. Na, így már azért több értelme van. De hogy ezzel itt mi lett? Na jó, nézzük meg így. Az kék. Ja, hogy ott van egy oszlop, én ezt eddig nem vettem észre. Ez meg vörös. Ez így milyen? Ja, akkor legyen itt kék, meg az is kék. Ja, az is több darabból áll, de miért? Az oszlopnak valami feketét adnék, de akkor legyen most egyelőre piros. A plafonnak meg szürkét adnék, de olyan sincsen, szóval hát nem tudom, valószínűleg ezeket a color paletteket kell feloldani a PC-n pénzért. Oda a vörös, oda a kék, és megvan. Végül is. Hát, az elképzelés nem annyira rossz. És hát a setupok meg aztán végképp nem annyira rosszak. Szerintem a következő részben már minimum ez a 2 is fullos setup lesz. Aztán meg ki tudja, mennyire indul majd be a bizniszben. Nagyon-nagyon nagy különbségek vannak, ahogy így fejleszgetjük, és hát most
nagyon jó volt, hogy megtaláltam azt a random eldugott fél gamer setupot. Szóval innen folytatjuk legközelebb, és haladunk majd tovább. Szerintem lesznek itt majd még érdekességek, hogyha titeket is érdekel továbbra is a játék, srácok, akkor mindenféleképpen dobjatok a videóra egy lájkot, és ha még nem tettétek volna, meg iratkozzatok fel, hogy csatlakozzatok a csapatba. Na, sziasztok!